Utálom a repülést, a sorbanállást, a tömeget, a késéseket. Én mindig is szerettem. 6 órán át csak ülök, és senki nem zavar. Hölgyeim és uraim, üdvözöljük Önöket a New York és London közötti non-stop járaton. Sokat repül? Ami azt illeti, állandóan. Szövetségi légimarsall. Valaki azzal fenyegetőzik, hogy 20 percenként megöl egy utast, ha nem utalnak át $150 millió erre a bankszámlára. Az Atlanti-óceán közepén vagyunk. Hogyan ölne meg valakit észrevétlenül egy zsúfolt gépen? Februárban. Hölgyeim és uraim, kérem, hogy mindenki emelje a kezét a feje fölé. Ez igen rossz ötlet. Marshall! Jogunk van tudni, hogy mi a fele történik! Márc ügynök, a számlaszám, amit megadott, a maga nevén van. Mi? Ennek semmi értelme. Besároztak. Valaki ezt megrendezte. A felhők felett. Nincs biztonság. Az FBI, a Fehérház és az Interpol is megerősítette, hogy egy légimarsall eltérített egy nemzetközi járatot. Márcinnök, a vadászgépeink látják magukat, ugye megértette? Kifutunk az időből, maga is érti! Nem én térítettem el a gépet. Próbálom megmenteni! Non-stop. Februártól a mozikban.